Nagyon sokan vannak, akik egyébként ugye az ifjúsági korosztályban kiemelkedő eredményeket érnek el, de hát a nagyszámok törvény alapján a felnőttben nem tud mindenki eljutni a legjobbak közé, hiszen itt már több korcsoport legjobbjai kerülnek ki egymás ellen ilyen szempontból, tehát ez minden más sportághoz hasonlóan nagyon nehéz átmenet. A horvát Nikola Miljanić itt a döntőben a fiúknál tavaly harmadik helyzet volt a magyar bajnokságon, akkor is vendégúszóként részt vett. A másik horvát, Carlo Paut az 1-es pályán úszik majd. Nel Oliveri a 7-es, ő a stamina úszója, rövidpályás országos bajnokság bronzérmese volt tavaly Debrecenben. Van egy olaszunk is, Luca Dotto személyében, 22.61-et úszott délelőtt. Szabó Sebastian világbajnoki negyedik volt itt a Duna Arénában a 2022-es világbajnokságon, tavaly a budapesti világkupán pedig hatodik, legutóbbi két VB-es sajnos ilyen-olyan okokból fakadóan Sebastiannak nem sikerült annyira. Németh Nándor, neki viszont remekül sikerült a dohai VB, ugye 100-on bronzérmes volt, ezen a távon viszont nem tudott még aranyérmet szerezni, 3 ezüstje, 4 bronza van Németh Nándornak 50 gyorsról. Szabados Bence érkezett az 5-ös pályára, ő a BVSC zuglóúszója, édesapja Szabados Béla egykoron többszörös magyar bajnok, rövidpályás világbajnok is volt, Milák Kristófot pedig szerintem külön nem kell bemutatni, ezen a távon egyébként 2021-ben nyert Kristóf már országos bajnoki címet. Egyelőre hibátlan Milák, 2 számból 2-t meg tudott nyerni, de tegnap a 100 gyorsot, ma a 200 pillangót, most jön a legrövidebb táv, az 50 gyors, a sprint szám, ahol tavaly Milák második volt. Érdemes lesz a 2-es pályát figyelni, egy olasz legendával állunk szemben, Luca Dottóval, 2011-es világbajnokság 100 gyors ezüstérmesével. Az olimpiai szint 21.96. Férfi 50 méteres gyorsúszás döntő, Szabó Sebastiannak már megvan az olimpiai szintje, tavaly áprilisban Helsinkiben ő volt az első magyar úszó, aki tudott szintet úszni, és Szabó Sebastian 25 méternél egyelőre talán vezet is, Milák Kristóffal vívnak óriási csatát, most már Milák veszi át a vezetést, és Milák Kristóf ezt a számot is behúzza az országos bajnokságon, megnyeri, ráadásul 21.89-el új olimpiai szintet úszik Milák Kristóf 50 gyorson is. A 100 és a 200 pillangó mellé ezt a távot is választhatja Kristóf, hogyha úgy gondolja. Hát nagyon nagy formában Kristóf, rövid felkészülés ide, hányattatott utolsó 4-5 hónap 2023-ból oda. Óriásit úszik eddig ezen az országos bajnokságon, ma is behúz 2 aranyérmet, ráadásul ez a 21.89 új egyéni csúcsot is jelent neki. Ő a 4. magyar úszó, aki be tud jönni 22 másodpercen belülre az országos csúcstartó Takács Krisztiánnak, Lobanovszky Maximnak és Szabó Sebastiannak van még 21-jel kezdődő